Üdvözlök minden kedves nézőt és hallgatót, én Patrik vagyok, társam pedig Attila, és ez itt a Brásó. Vezetői pozíciót megéri-e vállalni életed során? Szerintem erre a kérdésre a válasz igenis, meg nem is. Attól függ, hogy az ember az, hogy milyen beállítottságú, meg hogy milyen céljai vannak az életbe. Itt most akkor külön ki is térnék először az egyik, aztán a másik részére. És akkor először az én véleményem szerint az, hogy igen. Az nyilván ugye pénzügyi vonzata azért csak van a vezetői pozíciónak, tehát hogy vagy hát legalábbis normális esetben sokkal több pénzt keresel, mint egy sima dolgozó. Én ezt úgy gondolom. Jó, de a felelősség is több ugye egyből. Így igaz. Erre majd a nemre vagy ebben a nem ágba szeretnék rátérni. A másik az, hogy ha karrierista vagy, szerintem akkor ez megérheti. Valamint olyan szemszögből is megérheti, hogyha te szeretnél tapasztalatot szerezni, akkor szerintem azt a vezetői pozícióba az egyik legkönnyebb, mert akkor úgymond bele is dobnak a mély vízbe téged, vagyis nekem ez volt a tapasztalatom. Igen, meg hát az egész processz, tehát a tanulási folyamatot, hogy tehát megtanult azokat a dolgokat, azokat a kis emberi skillek, most függetlenül beszélünk, tehát független munkákról beszélünk igen, most. Igen. Tehát így nagy fogalomba a vezetői pozícióról szerintem az, hogy megtanulod annak a processzét, hogy hogyan is építheted ki ezeket a kommunikáció skilleket, valamint hogyan tudod képíteni az emberekkel a kapcsolatot, milyen kapcsolatokat szabad az emberekkel kialakítanod, stb. Sokszor nem, igen. És mi a másik része? Az pedig ugye a nem, hogy mint mondtam, nem mindenki olyan beállítottságú, és szerintem az embereknek a 90, hanem a 90%-a nem is olyan beállítottságú. Hát pont ezért inkább ráerőltetik. Igen, de pont ez az olyan, hogy pont ezért is sokkal több az, aki úgymond sima dolgozó, mint hogy ki vezetői, mert ritka megtalálni egyébként egyrészt a jó vezetőt, másrészt pedig, hogy tényleg, amit te is mondtál, hogy azért elég kis százalékban igen. Vannak, akik jók, és inkább nagyobb százalékban vannak olyan vezetők, akikre, hogy te is mondtad, ráerőltették. Meg igazából szerintem itt kicsit szerepet játszik az is, hogy ők elhiszik, hogy ők jók. Igen, de amúgy ez ki is szokott bukni szerintem. Ja, gyorsan, amúgy ez nagyon gyorsan. Gyorsan is, igen. Épp ezt akartam mondani, hogy néha nagyon gyorsan kibukik, hogy egy ember kompatibilis-e erre a szerepre, vagy nem. Tudom, hogy mindig amúgy ez a kutyákat mondom, de tényleg az van, hogy ugye a kutyáknál is úgy van, hogy körülbelül 1000 kutyából egy ugye aki a falka vezér szerepre érett, és szerintem az embereknél is ez nagyon ritka, amikor az ember az tényleg arra teremtetett, hogy tényleg egy vezető egyéniség legyen. Igen. Mint például most a fociba ezt akkor a Szoboszlai Dominik, szerintem az tényleg egy jó vezető egyéniség, neki megvannak azok a jó, mint az előző? Vele született. Az Ádám is az volt szerintem. És Zsuzsák? Az már kevésbé. Ugye? Szerintem inkább ő kevésbé. Viszont szerintem ez valahogy vele, tehát az emberrel születik. Nyilván ez lehet... Ez egy adottság. Ez egy adottság. Nyugodtan szerintem, hogy ez egy adottság a vezetői jellem. Nagyon jó szó volt erre. Én itt az igennél és nemnél, amúgy én még kitérnék ugye az, hogy miért is nem éri meg. Egy olyan külsős szemszöget még úgymond így megjegyezni, hogy ezzel te másnak építesz, más juttatsz előre. Te igazából robotolsz, és igazából más juttatsz előre, még te igazából elvégzed a munkákat, stb. Meg mit tudom én. Amúgy ezt a negatív úgymond részt, amúgy ezt végül is pozitív szemszögből is egyébként jóra is fordíthatod magadnak, ugye, mint te is mondhatod, hogy skilleket, meg stb., hogy újabb dolgokat tanulsz meg a cégről is, a vezetésről is, és úgymond, hogy ha ezt mind amúgy be tudod gyűjteni, akkor valószínűleg, hogy ha esetleg egy saját vállalkozást indítasz el, akkor ugye ezt úgymond a hasznodra válik. Igen, abszolút. Szerintem. Ez így van. Meg, hogy ugye azért azonos síkba mozogsz, tehát, hogy visszakanyarodunk most arra, hogy igen, megéri, akkor ugye tanulod a dolgokat, de közben ugye, ahogy te is mondtad, hogy nem, tehát, hogy
közben nem magadnak csinálod azt a pénzt. Tehát az oké, hogy jóval többet keresel, de a nagy pénzt azt nem te fogod így csinálni van. ezzel. Így van, és épp ez az, hogy és akkor itt fel kell tenni önmagadban azt a kérdést, hogy neked megér egyébként ennyi pénzért akár ennyit dolgozni, vagy bármi hasonló. Sőt, ez még amúgy a jobbik eset, amiről mi most beszéltünk, hogy vezetői pozíciót töltesz be, de ez nem minden esetben jelenti azt, hogy sokkal több pénzt is keresel. Például. Na igen. Vannak egyes munkakörök, vannak ugye jó egyes cégek, ahol igazából ez a pozíció, amit neked adnak, ez nem minden esetben jelentheti azt, hogy te amúgy annyival például jobban keresnél például, vagy igazából tényleg, hogy annyi juttatásod lenne, annyi igen. előnyöd. Igen. És sokszor amúgy bután az emberek amúgy ezt elvállalják. És amúgy itt megint csak az a szemszög jön úgymond elő, amit te magad is mondtál, hogy igazából egyrészt ráerőltetik, vagy csak szimplán ilyen hatalmi vágy van benne, és akkor inkább azért is vállalja, és bármiáron is, bármennyi pénzért is, de elvállalja. Igen. És a saját úgymond előnyeit akár figyelembe se veszi. A probléma az azzal van, amikor ezt elvállalja, hogy tehát ő magáért a pozícióért vállalja, vagy magáért mert úgy érzi, hogy az őt nagyobb rangra emeli. Szerintem ez nagyon sokszor így van, hogy nagyon sok embert ez csábít. Tehát inkább jobban ezzel tudják azt megfogni, amiről te is beszélsz, hogy nem annyival több a fizetés, viszont valamiért nagyon sok ember szerintem úgy érint ez az egész dolog, hogy ők valahogy feljebb kerülnek a hierarchiába, vagy a ranglétrán, és akkor ezzel tudnak, vagy emberek felé kerülnek. Közben ez mint egy játékban, mint hogyha szintet lépnél, de viszont az a baj, hogy ilyenkor kicsikét eléggé vakon mozgunk, hogyha lehet így fogalmazni, igen. mivel, és ezt a vakságot arra értem, hogy azt hiszük, hogy akkor ezzel több emberek vagyunk, azt hiszük, hogy ezzel sokkal több, vagy nagyobb szintet léptünk, pedig, és akkor főnökösködni akarunk, megnő az ego szintünk is, és akkor innentől kezdve kb. Azon vagy, hogy igazából meggyűlölnek sokszor az emberek, mert túl nagyra tartod már magad. Holott igazából megkapod ezt a vezetői pozíciót, és ez a ritka, aki úgymond még így is a földön marad, vagy kialakítja azt a tiszteletet. Igen. És akkor azt mondja, hogy oké, jó, most akkor én vagyok a főnököd, igen, ezt tartsuk tiszteletbe, én nem főnökösködni akarok, hanem az, hogy legyen meg ez a tisztelet egymás iránt. Igen. De amíg te is, mint főnök megadod a tiszteletet úgymond annak a bizonyos beosztottadnak, addig ő is. Bizonyos esetben. De ugyanakkor még mindig számolni kell azzal a fontos szemszöggel, amiről ugye már beszéltünk, hogy te ezzel még mindig a te feletted állódnak termeled a pénzt, és nem magadnak. Igen. Csak kérdés ez, hogy egyébként általában az emberek valószínűleg, vagy hogy mondjam, hogy megbékélnek ezzel? Szerinted? Nem tudom. Tehát minden ember különböző, minden ember másképp reagál ezekre az egész dolgokra, mint vezetői szempontból, mint beosztotti szempontból szerintem az egész ilyen emberi kapcsolatok azok nagyon ingadozóak lehetnek ez ügyben szerintem. Ezt meg is lehet figyelni, hogyha egy ember megkap egy adott vezetői pozíciót, akkor a többi ember hogy fog hozzá viszonyulni. Tehát én úgy vettem észre, hogy mindig van egy azonnal ilyen változás. Klik. Igen, és akkor vagy egy kicsit, akinek nagyobb tapasztalata van, akkor ott meg is húzza a vonalat, és akkor hagyja, hogy az, aki feljebb lépett, az akkor ő teljesedjen ki, és akkor majd, amikor már kiteljesedett, amikor tényleg látjuk, hogy hogyan is viszonyul a dolgokhoz, majd akkor lehet kicsit, nem tudom, ezt a vonalat kicsit előrébb tenni, vagy még visszább húzni. Mert amúgy itt lenne még egyébként egy kérdés, hogy tételezzük fel, van két személy, és mondjuk az egyik személy már ott dolgozik, például ennél a cégnél 10x éve, még a másik személy az kb. Elkezdett 3-4 éve dolgozni. És őt teszik meg úgymond annak a felettesének, aki ott van 10 pár éve. Igen. Na itt szerinted milyen hogy mondjam, viszony alakulhat ki, vagy egyébként, hogy hogyan érintheti azokat az adott személyeket? Igen, szerintem itt kétféle ember van. Nyilván az ember, aki a jobbik fajta, azt mondom először, a jobbik fajta az, aki 15 éve ugye ott van. Jobbik fajta szerintem az, aki nem is akar egyébként, és ez tökre elfogadja, hagyja a többit érvényesülni, mert ő neki jó az, ami van. És valószínűleg 10 éve azért van ott úgy, mert neki ez a megfelelő. Ez így van. Vagy egyszer nem sikerült,
vagy lehet, hogy mondjuk 1-2-3 évet hajtott, de őt nem látták rajta azt az ambíciót, vagy nem tudom, nem sikerült, és akkor beletörődött. Tehát akkor neki nem. De az mind a két fél kell ehhez. Persze, de nyilvánvalóan azért van még a cégnél, mert neki megfelel az, tehát valamilyen szempontból, vagy anyagi szempontból, vagy idő például. Vagy idő, vagy na igen. A másik meg az, aki irigy lesz a másikra. Na az a rosszabb, mivel ez akkor... Ez a gyakoribb sajnos. Igen. Mivel akkor beindul egy olyan nem tudom, egy ilyen tudatalatti mechanizmus, hogy akkor készítsük ki a másikat körülbelül. Ez a kényszergyilkosság, meg amúgy kb. Igen. De viszont mindenbe alásni a másiknak, megutáltatni, elhinteni itt-ott a kollégáidnak, hogy ez rossz, ez nem jó. Igen, de ezek az ilyen személyek szépen fogalmazva kígyók egyébként. Igen. Jó, persze, de amúgy én megértem az ilyen embereket is, persze, de amúgy az irítségem, meg stb. Mire mész egyébként? Mert a jövőben meg fogják tudni, hogy te vagy az, aki ezt az egészet úgymond elhintette, és akkor igazából ez neked amúgy meg az, hogyha erősebb személyiség kapja meg azt a pozíciót, és az ellen harcolsz, az úgyis el fog nyomni. Így van. Tehát aki normálisan csinálja a munkát, akiben nincs irítség, az úgyis el fog nyomni. Vannak olyan személyek, akik ugye nem annyira karakánsabb egyéniségek, akik úgymond hatalom, vagyis már ilyen pozícióra jutnak végül is, de valószínűleg akik nem minden esetben csinálják ezt irítségből, ezt az efféle játékot, hanem pont azért, hogy úgymond kivívják a tiszteletet, érted? Vagy hogy pont ezt akarják, hogy az adott vezető, az úgymond kivívja a tiszteletet, és akkor onnantól kezdve azt mondod, hogy nem az, hogy ez a kutyaharc végül is. Vagy ez a falkavezér jellegű dolog, nem? Igen. Megy egy kicsit. És akkor, hogyha kivívtad, akkor már azt mondja, hogy oké, így már akkor tisztelek. De pont, hogyha már egy ilyen saját tapasztalatot hoznék fel, hogy inkább egy olyan kijelentést, amit úgymond hallottam, az az, hogy ha például mi előzőleg úgymond kollégák voltunk, munkatársak ugyanolyan szinten, és például te előrébb jutsz, akkor te az én szememben már nem leszel egyébként főnök, mert én tudom, hogy milyen voltál ugyanolyan dolgozónak, mint én, akkor te nem lehetsz egyébként úgymond felettem álló. Akik újak jönnek, persze, nekik mert azt már ebbe szoktál bele, stb. Te őt látod, neked onnantól kezdve ő a fej, ő az, aki betölti ezt a vezetői egyéniséget. De jó, természetesen ez vetíthető ki arra is egyébként, így, ha már így megközelítettem ezt, hogy milyen cégekről is beszélünk, hogy mondjuk egy multicégről, vagy egy ilyen kisebb vállalkozásról, még vagy egy kiépülő vállalkozásról, ugye? És itt azért nem mindegy, hogy milyen cégekről beszélünk ilyen szemszögből, mert most egy multicégnél ez már úgymond ilyen szabálykövetés szabályt. Meg igazából szerintem lehet ilyen jellemmel így mond megjegyezni azt, hogy mindenkinek a főnök kb. De a kisebb cégeknél ott még nincs annyira ez kialakulva. Hát attól függ, hogy szerintem megvan nem, szerintem most 2 ember ugyanabban a pozícióban dolgozik, és az egyik megkapja a vezetői pozíciót, akkor attól függ, hogy a másik emberben is megvan ugye ez a versenyzési kényszer, ezt kényszernek nevezném egyébként, akkor nem tudja. De ez a kényszer azonban nagyon párhuzamban van, már ne haragudj, az irítséggel, nem? Igen. És ebbe adódóan akkor el kell dönteni, na jó, akkor most mit is akarunk, meg hogyan akarjuk, nem? Hát meg ezt elég hosszúra lehetne vinni ezt az egész szállat. Ugye most itt például arra gondolok, hogy mondjuk van két ember, ahogy te is fogalmaztál, és az egyik tényleg nagyon szeretné ugye ezt az egész pozíciót, meg minden. A másik is nagyon szeretné, és a másik csak, hogy mondjam, ez csak nem tesz érte. Ő csak szeretné azt a pozíciót, tudod. De nem mutatja ki, meg nem cselekszik igazából az, hogy lássák is. Vagy a másik meg az, hogy nagyon azt mutatja, meg mindenkinek azt hangoztatja, de egyébként meg semmit nem csinál. Ja. És ez is szülhet egyfajta jó, de ezt azért látják az emberek amúgy, főleg, hogyha olyan a főnök úgymond, vagy bármi hasonló, aki úgymond téged megtenne, vagy ha esetleg olyan opciót látnának arra, általában ezt egy jó, tapasztalatokkal rendelkező egyén, inkább ezt így fogalmaznám meg, az látja.
Igen. Hogy fiú, ez most csak játszik. Ez amúgy igazából ő csak arra hajt, hogy mondjuk több pénzt kapjon, vagy bármi hasonló. Igen. Viszont így kicsit így megcsavarva végül is ezt az egészet, én át is térnék egyébként egy olyan kérdésre, és igazából, hogy te például milyen tapasztalatokkal rendelkezel, hogy például így az eddig úgymond dolgozói szemszögből, hogy például ugye, hogy voltál már vezetői pozícióban, hogy az milyen volt, illetve egy sima munkásként, meg stb. És hát sima munkás, mert egy vezetői pozíció is lehet, hogy van sima munka, de hogy igazából, hogy nem vezetői pozíciót töltöttél be, hanem csak egy random munkás szemszöget. Hogy igazából neked milyen meglátásod, vagy milyen tapasztalatokat gyűjtöttél úgymond az évek során? Hát ugye nyilván senki nem vezetői pozícióba kezdi, mert elkezd dolgozni, a létre legalján általában, hogyha a munka, vagy hogyha elkezded a karrieredet, amin szeretnél menni. De nálam is ez így volt, én elkezdtem dolgozni, és akkor igazából én akartam bizonyítani. Az elején ez nekem nagyon rám így nagyon így szinte erőltetni kellett azt, hogy egyáltalán elkezdjek dolgozni. Tehát, hogy így komolyan vegyem a munkát. Na, én úgy értem el. De utána valahogy így betörtek, vagy én nem tudom, és akkor úgy tényleg utána már... Betörtek, vagy inkább az, hogy neked megjött az eszed? Mind a kettő valahol szerintem, ez a kettő egy vonalba jött, vagy egy síkba jött, és akkor onnan elkezdtem dolgozni, és onnan viszont elkezdtem gondolkozni is, hogy akkor lehet, hogy akkor itt hajtani kéne, és akkor ha hajtok, akkor lehet, hogy lesz eredménye. És volt is, nem? Hát volt kisebb szerencsével, de igen, igazából hát, vagy nem volt. Mind a kettő. Volt egy kis szerencse is, mert ugye elment a főnök, és nem volt más olyan ember, aki megraktak volna erre a pozícióra. Akit megraktak volna erre a pozícióra. Én sem voltam teljesen alkalmas erre a pozícióra, mert nagyon fiatal voltam. És ez is volt a baj, ugye 22, max 23 éves lettem, amikor vezetői pozícióba kerültem, és ez egyébként most már visszatekintve jó volt, meg nem is volt jó. Tehát itt is megint az, hogy igen, nem. Az igen azért, mert ugye hát nem voltam annyira alkalmas még vezetői pozícióra, mivel még nem is voltak meg nekem annyira ezek az emberekkel való bánásmód, meg ez az ember ismeret. Kommunikálj velük, stb. Igen, ezek nem voltak meg. Nem tehát ez egy full zero, nem? Igen, egyébként. Ez full zero, nagyon durván beledobtak a mélyvízbe. De most bocsi, még mielőtt folytatnád, itt azért ez szerintem egy fontos szemszög ilyen végül is, hogy ha erre egy kicsit beletekintünk, igazából ez egy új keleti dolog, hogy fiatalabb egyének kapnak vezetői pozíciót. Igen. Régen ez nem volt. Régen nagyon ritka volt, hogy igazából egy fiatal, mert hogy igazából mindig az idősebbeket rakták meg vezetői pozícióba, mert sokkal jobb tapasztalatokkal rendelkezik, ugye, stb. És akkor ezzel igazából ő a főnök, de egy fiatal, hát még kb. Nálunk amúgy tényleg az volt, hogy én voltam az egyedüli ember, aki képes lett volna ezt csinálni valamilyen szinten. Jó, de miért? De normális esetben, meg ez azért van, mert nem tudom, lehet azért, mert nem, tehát hogy ezt már felérik észre, hogyha nem vagy pozícióba, akkor kevesebb a stressz, kevesebb, amit a magánéletedből kell belevinni a munkába. Tehát mondom, ez nálunk amúgy másképp volt, de látom azt a dolgot, hogy ez miért történik, az azért történik, mert egyre kevesebben szeretnének vezetői pozícióban dolgozni, mert tudják, hogy mennyire alapból egy nagyon durván stresszes világot élünk, és erre mélyes stresszes. Tehát, hogy megértik az emberek azt, hogy az nem tudom, valamennyi pénz, egy adott összeg, amit a fizetésük fölött keresnének, hogyha a vezető pozícióba kerülnének, az nem éri meg. Akkor azt mondod amúgy, hogy egy kicsit itt olyan szemszöget is, és hát, hogy itt az is szerepet játszik végül is, hogy egy fiatalabbra könnyebb úgymond ennyi stressz rádobni, mert még amúgy azt se tudja, hogy mit kap, mint aki egy idősebb, ugye, aki már van bőven róla fogalma, és amúgy hülye lesz egyébként. Meg könnyebb befolyásolni. Igen, könnyebb befolyásolni de szerinted akkor itt mit láthattak benned? Igen, de mit láthattak itt benned? Az, hogy esetleg jó potenciális egyén vagy, akiben vezetői jellemek is ott vannak, vagy inkább aki zöldfülű, és akkor rakjuk meg, és akkor majd alakul. Mondom, az én esetemben teljesen más volt, mert tényleg én voltam az egyetlen értelmes opció, akit megrakhattak volna, mert nem volt más értelmes opció. De akkor ez kicsit, én ezt most nára úgy, én úgy értem azon, hogy ez nincs jó a szamár is.
Hát igazából... Vagy ha nincs ló, jó a kis csikó? Hát nem tudom, hát valami ilyesmi volt, de nem volt szamár. Vagy hogy nem volt semmi, igen. Csak egy valami volt, egy valaki kb. Voltak, és hogy mondjam, volt 5 kecske, vagy nem tudom, meg egy valami kis póniló. Na, és értem, akkor lehetett valamit azzal kezdeni. Állatkert volt ez az egész máj. Csak ugye nekem is ott az elején ez a hierarchikus dolog kicsit az nekem is így elvitte, és akkor de jó lesz minden, tudod, belevett több pénz, nagyobb hatalom, és ezzel tudtak engem manipulálni, és ezzel is fogadtam ezt És zöldfülőként ezt az ember meg is eszi amúgy. Igen, fiatalon, hogy 22-23 éves meg külföldön vagy, basszus, és igazából ilyen gyorsan végül is egy ilyen szerepet tölthetsz be, ez amúgy egyértelmű, hogy a 22 éves fejem még azt mondja az ember, hogy igen, csinálom. Igen, nálam ugye a nyelvtudás is szempontot játszott annó, hogy külföldön voltunk, és a többiek azok tehát hogy nem beszéltek olyan szinten angolul, mint én, és nálam ez is biztos, hogy közrejátszott, meg az, hogy én tudtam, meg nekem amúgy jó kapcsolatom volt annó még a menedzserrel, és akkor még annó. És utána már nem lett annyira jó. De akkor jó kapcsolatom volt. Igen, szerintem ennyi volt. És neked? Hát amúgy, figyelj, nézd, ez ugyanez, hogy én kicsit később kerültem úgymond ilyen státuszba, de nézd, én csak így röviden annyit tudnék mondani, hogy jó tanuló lecke, megérte, igazából nálam is egy kicsikét szemet ütött ez, hogy oké, ez a hatalom, meg stb., de viszont mégsem annyira. Azért, mert láttam más személyekre ez, hogy hat, egyrészt az, hogy ez hogyan hat. Ugye ez a mások kárán tanulsz, de viszont valamiért én is úgy voltam vele, hogy én is bele akarok menni. És az amúgy ugyanúgy a saját káromra ment, mivel én ebben úgymond hibáztam, mert én nagyon sok mindent félretettem a munka miatt. Szóval tényleg és amúgy itt már nem is csak a pénzről volt szó. Inkább részben azt mondani, ez a megfelelési kényszer, ugyanúgy, hogy belesüllyedtem. Igen, meg hogy mélyültem végül is abba, hogy bizonyítsak, meg stb., meg igazából, hogy nem is tudom, hogy megtartsam a pozíciómat egyáltalán, hogy ez volt a cél, de ezt nem mondanám, mert amúgy például azt tudom mondani, hogy annyira látszik ez, mint hogy azt a pozíciót, amiben voltam, hogy igazából azt elveszíteni nagyon nehezen tudtam volna, mert hogy még a mai napig hívnak vissza. És azért már jó ideje van már, hogy onnan eljöttem. És a mai napig írnak, hogy na esetleg visszajönnél, meg stb. Hát amúgy ezt egy kicsit gáznak érzem, hogy igazából, hogy ha már mi a fené vállaltam ennyi felelősséget, és amúgy ezt jó, nézd, ezt most már így ennyi idősen már azt mondom, hogy baszki, jó hülye voltam. Igen. De mindegy, igazából az a lényeg, hogy ebből tanul az ember. De miért is hívnak vissza? Valószínűleg ezért, mert mindent félre tudtál dobni, és tényleg csak a munkára tudtál koncentrálni. És ezért ez nekik Jolly Joker volt. Persze. Igen, Jolly Joker, igen, de épp ez az, hogy úgymond ők azt hiszik, hogy ennyi idő alatt úgymond nem változik az ember. Jó, persze, hihetik, hogy nem változik az ember, és hogy képes ennyi mindent félrerakni azért egy munkáért. Persze, igen, mert és akkor itt jön elő az, hogy oké, hogy a karrier, de azt mondja az ember, hogy oké, én most nekem teljesen csak a karrier van a szemem előtt, és hogy ezt így követem, ugye? De van egy bizonyos pont, egy bizonyos kor, talán egy bizonyos változás az életben, külső hatás, ami alapján azt fogod mondani az életedbe, hogy nem, minek ez a karrier? Engemet hova jutott előrébb? Igen. És akkor én személy szerint én azt tudtam mondani, és én ezt éreztem, hogy én úgy azon a ponton voltam, hogy nézd, én már ezt megcsináltam, de már nem látom azt, hogy oké, hogy van még hova fejlődni, nem arról van szó, hogy nincs, mert az ember igen, mindig tud fejlődni, mindig vannak azok az utak, de viszont én már nem éreztem ebbe az egészben ilyen, nem is azt mondom, hogy motiváció, de még talán a motivációt is szerintem itt teljesen így igazából, hogy kiölték úgymond belőlem. Egyrészt kiölték belőlem, meg igazából én is kiöltem magamból, mert túl sokat akartam igazából beleadni, és itt voltam ismételten a hülye, mint ugyebár a beszélgetésünk elején ez már elhangzott, hogy igazából én másokat segítettem előre, és nem magam. Én önmagamat kicsináltam végül is, pedig amúgy igazából ezt én is megoldhattam volna másképp. Na igen, amúgy nagyon jó bele is mentél, hogy a következő kérdésembe, hogy ez a work-life balance, ez akkor úgy látom, hogy ez
Tehát ez nem nagyon volt meg Itt balansz nem volt. Itt balansz amúgy szerintem az elmúlt, nem is tudom, talán fél évben, 8 hónapban, hát így azt mondanám, hogy hát kb. Talán, lehet, hogy még talán több is, de hogy akkor jött úgymond elő, ugyanis igazából elengedtem ezt a témát, ezt a vezetőt. És nem azt mondom, hogy én most, hogy például nem tudom, hogy mások hogyan viszonyulnak, vagy bármi hasonló, de viszont, hogy ez nem arra akarok utalni, hogy most én rossz vezető lennék, vagy bármi hasonló, vagy hogy jó, vagy rossz. Ez most tök mindegy. Ez egyébként csak egy ilyen, ez saját magamról egy ilyen meglátás, hogy igazából azóta viszont én sokkal úgymond kiegyensúlyozottabb, nyugodtabb ember vagyok, amióta már elengedtem ezt a vezetői pozíciót. És én ezt azért is mondom, mert a sok stressz, úgymond, ami rám nehezedett, meg stb. Igazából ez volt az, ami úgymond engemet kilendített ebből a balanszból. És hogy tényleg, hogy te is mondod, és ugye mit is takar maga a work-life balance, ugye? Hogy igazából az életed és a munka teljes ugye egyensúlyban legyen. Igen. Ez alatt ugye azt értem, hogy ez hát mi is Nagyferónak a száma 8 óra munka. Igen, neki. Ugye, és ez pont egy jó, egyébként, ha belegondolsz, egy jó szemszög, hogy tényleg 8 órát pihensz, 8 órát alszol, vagyis 8 órát szórakozol, meg 8 órát dolgozol, ugye? Igen. De azért valljuk be, hogy ez a mai világban amúgy nagyon nehéz. Egy óra utazás, azt senki nem számolja bele, egy óra készülés, egy óra kajálás. Igen, és ezek is úgymond ilyen külsős dolgok, de én most már arra a szintre jutottam végül is, hogy látok egy ilyen kis, hogy is mondjam, középutat valamilyen szemszögből, amivel az egészet úgymond ezt így kiegyensúlyoztam, és igazából nem csak a munkának élek. Vagy hogy mondjam, tényleg, hogy a munka az már nem a prioritás. És azt mondanám, hogy akkor érne úgymond prioritást az életemben szerintem a munka, ha az a sajátom lenne. Vagy ha valami sajátot kezdenék el például. Mert akkor azt mondanám, hogy arra minőségidőt kell szánni az embernek, hogy tényleg sikeres akarsz lenni. De mondjuk ez egyértelmű, mert tényleg millió egy videó van erről. Én nagyon remélem, hogy a kedves nézőknek ez átjön ez a sztorit, mert amúgy tehát én abszolút ugye egyet értek ezzel, meg tényleg ez tehát jó példákkal alá tudod támasztani ezeket a dolgokat, tényleg meg az, hogy szerintem most így visszagondolva erre az egészre, ami így veled történt, azért elég jó. Akkor lehet nem úgy tűnt neked, hogy így gyorsan történt, de amúgy egy pár éven belül ez lezajlott, és szerintem amúgy te tök jól ki tudtál ebből lépni, tök jól fel tudtad ezt fogni, tök jól át tudtál lépni egyébként. Ez a lényeg, hogy ezt vegyük észre önmagunkba, hogy basszus, hogy hülyeséget csinálok. És ebből ki kell rugaszkodni, valamilyen módon meg kell találnod. Persze ez amúgy bátorság is kell természetesen kizökkenj ebből a hülye mókuskerékből, de amint kilépsz, szerintem fixen azt tudom állítani, hogy érzed. Igen. És amúgy itt jön nekem is elő egyébként egy kérdésem számodra, ugyanez természetesen, hogy ez a work-life balance, hogy például megvan-e, vagy hogyha például nem volt meg, vagy hogyan találtad meg ezt a work-life balance-ot, ha van? Hát ez a work-life balance kiegyensúlyozott vagy amúgy? Időszemszögéből például a magánélet, flexibilitás. Kiegyensúlyozott lennék, igen, hogyha lenne... Tehát van elég időm arra, hogy kipihenjem magam, viszont én azt a pihenést én ugye inkább, vagy mi, ugye azért belerakjuk ebbe a kis hobbiba, és tehát az egész brásóba, ugye, hogy ezt el lehet így mondani. És amúgy én, tehát elég, de azért én szeretnék ebben még több időt belerakni, mert ez tényleg ez egy hobbi, és szerintem egy idő kell az embernek, még rájön, hogy az anyagiak az inkább másodlagos lesz, amikor tényleg megtalálsz egy olyan valamit, ami tényleg a hobbid, és munkát is raksz bele, de azt a munkát úgy rakod bele, főleg a hobbinak az elején, meg ameddig hobbi, meg lehet, hogy egy életen át hobbi, hogy nem kérsz érte fizetséget, azt csak azért csinálod, azért dolgozol rajta, mert neked tetszik, és szerintem, hogyha a hobbit meg a munkát egyszer össze tudod kapcsolni, és abból még amúgy lesz anyagi forrás is, akkor szerintem az egyik legjobb dolog Persze, jó, de nézd, de most kérdés az, hogy az anyagi források miért csinálja az ember például, vagy miért? Persze. De maga a hobbi, hogyha tényleg hobbinak nevezzük, akkor sőt, szerintem ezt tényleg nevezhetjük annak.
Én is így vagyok vele, például, hogy több időt kellene egyértelműen úgymond belefektetni végül is, de sajnos igen, van ez a kis úgymond gubanc. De amúgy szerintem ez változik, mert ki kell alakuljon egy rendszer, stb. Persze, és akkor persze. ez követi amúgy Persze, egymást. persze. És akkor, de pont ez az, hogy akkor úgymond, szóval azt mondod, hogy akkor kiegyensúlyozott lennél, csak de hogy nem teljesen vagy az? De amúgy az vagyok. Amúgy az vagyok. Csak egyszerűen annyi dolgot csinálnék, hogy nincs mindenre idő. Tehát kevés az a 24 óra. De ez viszont ez már ilyen személyes dolog. Egyébként megvan a work-life balance, viszont nincs is viszont. Megvan a work-life balance, mert azt csináltok szabadidőmben, amit akarok. Ennek szerintem lehet ez a lényege. Hát igen, jó, de ez megint kérdés, hogy ki hogy és mit fogja fel ezt az egészet. Persze. Mert ezt amúgy millió egy változatba felfoghatja az ember, hogy mi is a balansz, hogy igen. A balansz az, hogyha már van egyeseknél, akinek van 2 óra szabadideje, valakinek az meg mit tudom én, legyen 8 óra szabadideje. Ja, igen, hát meg az anyagiak is ugye itt persze. Igen. közbe jönnek, mert azért van, aki egy munkáját nagyon szeret, de kell még mellett egy másik állást is csinálnia, mert egyszerűen nem keres annyit vele. Tehát akkor az már megint az a kis libikóka, az elbillen az egyik oldalra. Igaz. De hát nézd, akkor így ilyen szemszögből én még azt mondanám, hogy kicsit így tekintsünk ebbe az egészre egy vissza, hogy igazából így mond ennyi idősen visszatekintve, például hogyan éled meg mindezt, egyrészt ez, másik pedig, hogyha már szerintem állíthatjuk, hogy most jelenleg a munkahelyünkön már egyikünk sem tölt be vezetői szerepet, igen. Úgymond ismételten a hierarchia alján vagyunk, úgymond, igen. És hogy igazából... Nem is a legalján, de azért inkább van. Az alján. Lent, na. Igen. és igazából például azt tudnám, hogy így kérdezni, vagy igazából így mondani ez az egészen, hogy te hogyan látod, hogy például a jelenlegi vezetés, hogy milyen például a munkahelyen. Egyrészt ez, a másik pedig, hogy nekem úgy külön szemet szórt ez, hogy annyira ilyen kis kezdőnek néznek az emberek. Hogy elkezdesz egy új munkahelyen, igaz, egy teljesen más munkakörről beszélünk, ugye? Nem az, amiben például az elmúlt 8 évben dolgoztam. Igen. És az, hogy egy kis kezdőnek néznek, meg stb. Pedig a vezetés az szerintem bizonyos szemszögből munkától függetlenül. A vezetés az elég ilyen, azt mondom, hogy szinkronizált dolog. Igen. Meg most már ez egy kicsit másabb, mert ez most már nem egy kisebb vállalkozás, hanem ez egy nagy multicég, ahol dolgozunk. Igen. De maga a vezetés az kb. Majd, hogy nem ilyen szoros hasonlóságban van. Akkor nem is azt mondom, hogy szinkronizál, de hogy szoros a hasonlóság a kettőnél. Igen. És annyira rossz, hogy nekem legalábbis, hogy ilyen kis ilyen kezdőként tekintenek végül is. Igen, hogyha én ezzel is... De ezzel nincsen bajom amúgy. Azért, mert hadd azért, de tudod miért? Szerintem azért, mert elengedte, tehát hogy már nem az egóról szól nekünk. Ja, így van. Egyáltalán. Sokkal fontosabb dolgokról szól már az egész. Igen, amúgy. Az, hogy például szabadidőd legyen, és a szabadidődben azt csinálja, amit akar. Még az, hogy tényleg önmagamat építsem. Igen. Ez tényleg így van. És azt tudjuk, hogy amúgy, hogyha nem a sajátod, akkor biztos, hogy nem feltétlen a munkahelyeden fogod... Tehát nagyon kevés százalék az, aki a saját magát építi a munkahelyen. De azt kérdezném meg akkor, hogy itt te mit csinálnál másként? Itt? Az életben, hogy mondjam, vagy úgymond visszamenőleg az életben, érted, hogy ahogyan elkezdted például pozíciók, stb. Vezetés, meg stb. Hogy igazából az hogy változtatnál ezen az egészen? Nem hiszem, hogy változtatnék rajta, megmondom őszintén, mert ez tanulópénz volt, megtanultam a leckéket, most meg már azért látom, mert annó megtanultam a leckéket. Volt ez a kérdésed is, hogy hogyan is látjuk most belülről ezt az egészet, úgyhogy a hierarchia inkább alján helyezkedünk el. Figyelj, azért azt valljuk be, hogy például mostani főnökünknél nekünk nagyobb tapasztalatunk. Tehát igen, nagyobb tapasztalatunk van vezetői pozícióban, mint a mostani főnökünknek. Ezt szerintem ki lehet jelenteni. Mert amúgy látjuk, és ezt nem is egyszer ma beszéltük, ugye, hogy basszus, mennyire látszódik az, hogy nem is egy ilyen vezetői, nem vezetői jellem, de nem ebbe a státuszba kellene, hogy vezessen, mert nem úgy áll ki az emberekért, meg stb. Igazából. És ezt láttuk, és ezt végig már beszélgettük is, hogy amúgy nem. Igen. Meg ugye, hogy az elején, ugye, mert pont mi akkor kerültünk körülbelül a céghez, amikor megtették nagyjából, sac per kb.
Nem rossz, de viszont... Nem, igen, de azt is megjósoltuk már szerintem az első hónapban, hogy vagy nem azt megjósoltuk, bocsánat, hanem láttuk, hogy úristen, most brutál sok energiát tesz bele, el fog fáradni nagyon vagy nem sokára, és hát meg is lett az eredménye, most már inkább dobálja a dolgokat magától, és próbálja azt valahogy kiépíteni azt a konstans vonalat, amit ő tudna hozni. Itt a tapasztalatok miatt például látod te mindezt, igen. Vagy azért, mert jó vezetői jellemed van? Szerintem tapasztalat. Inkább tapasztalat. Az, hogy milyen vezetői jellemem van, azt inkább anyagoljuk. Szerintem mások tudnák egyébként ezt megmondani, meg most már tök máshol is csinálnám a dolgokat, mint annó csináltam. Sokkal észszerűbben, hát inkább tapasztalatok beszélnének belőlem, hogy mit szabad, mit nem szabad. Most például én majd fel tudnék hozni egy szemét, akit ismerek, hogy ő például ő is a felesége, már nem tudom, már 50 felettiek, és például a férfi, ő már például szeretett volna korábban is gyereket, meg minden, de elfogadta, hogy a felesége karrierista, és hát akkor kövessék ezt az útvonalat. És a nőnél is most bejöttött egy ilyen kis klikk, mi szerint 50 felett, tehát hogy kb. Hogy ő gyereket szeretne. Aha. És akkor ugye ilyen-olyan úton, módon de megoldották igazából, hogy legyen gyerekük, csak igen, ez a baj, hogy azért 50 évesen is már ebbe belegondolni, nem azt mondom, hogy ez egészségtelen, de az 50 év felett azért gyereket vállalni például. Hát ott már nincs szerintem annyi. Én épp egyébként édesanyámmal beszélgettem, nem már régen erről, és ő mondja, hogy igen, most nagyon eltolódott ez az egész, ugye, tehát az egész ilyen gyerekvállalás folyamat, csak így érintőlegesen akarok belemenni ebbe a témába, és ő mondta, hogy ő látja ezt, hogy nem jó. Ő egyébként vendégekkel foglalkozik, úgyhogy van elég információja a különböző emberektől. 35-6-7-40 éves anyáktól, hogy milyen is a gyereknevelés, és meg ugye neki tapasztalata is van, és ő mondja, hogy ő látja rajta, hogy nincs idegrendszer már 40 évesen, a 35-40 évesen már a gyerekhez nincs annyi idegrendszer, mint fiatal korában lett volna egyébként. Nyilván nem azt mondom, hogy itten 22 évesen szülni kell, meg 25 évesen, mert... Jó, de ez megint csak az, kinek mi, érted? Igen. De valahogy ez az egész, tehát ez a... Nem tudom, ez nehéz kérdés. Ez megint ez a work-life balance, hogy kéne karrier is, kéne család is, kéne ez is, kéne az is, minden egyszerre kéne. De igen, de amúgy nekünk miért is kell ez? Azért, mert amúgy maga a világ is ennyire gyors. Igen. És pont ezért is szeretnél ennyit, meg igazából pont ezért nyúltunk mi is bele ebbe, hogy akkor vezetői pozíció, mert hogy igazából lehet, hogy ott volt egyébként így a tudat alatt az a tény is, hogy mi szerettünk volna úgymond mi is ezeket a dolgokat minél előbb megszerezni, minél előbb célhoz jutni. Mert igazából céltudatosan cselekedtünk, stb. Igazából céljaink is voltak, természetesen nem azt akarom mondani, hogy már nincsenek, de hogy és ez az, hogy mi gyorsan akartuk. De mint már mondtam, a világ is gyors. És igazából mondtad, hogy igazából 40 évesen ez a gyerekvállalás, ez a gyereknevelés is ugye nehézségeket szül, már stresszesebb, stb. Igen. De azért, mert ott a gyerek, és még egyébként egy baromi gyors világban élünk. Az így van. Szóval, na igen, de viszont ezeket mind amúgy most félretéve, én azt tudom csak mondani, hogy én például személy szerint, ahogyan ezt az egészet úgymond megéltem, szintúgy, azt tudom mondani, nem változtatnék, azért, mondjuk talán annyit változtatnék, hogy talán kicsit úgymond levágtam volna ezt a kis időt, hogy előbb reagáljak erre az egészre. Igen. Talán ennyit. De ezen kívül szerintem amúgy semmi mást. Nem bántad meg, jó tanuló lecke volt. Így van, jó tanuló lecke volt. És szerintem úgy ez legyen is a végszó. Szerintem ez egy tökéletes végszó. Nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztétek ezt az epizódot is. Hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, osszátok meg a videót, valamint iratkozzatok fel a csatornára. Nem sokára el fogjuk érni az 500. feliratkozót, és hát nem sokára még azért majdnem egy 100 feliratkozó van, igen, de... nem sokára el fogjuk érni, nagyon bizakodóak vagyunk. Nagyon szépen köszönjük, meg az eddigi támogatásotokat is igazából, mind a 402 embernek most, úgyhogy ezt tényleg nagyon szépen köszönjük. Mindenkinek kellemes, boldog karácsonyt, boldog új évet, kellemes ünnepeket kívánunk, és találkozunk a következőben.
Sziasztok! Sziasztok!